Ettől tud a nyelvem aztán szaporában forogni. Ez évben is a falunak híre messze földre szállt. Kicsérgetik országszerte a szokói portékát. Zöldség, gyümölcs, finom befőtt az anyaföldnek aranya. Ettől hangos, erről beszél Kiskunság meg Baranya. Budapesten láttuk a Vajda Hunyadvárát, pesti gyerek lekvártól nyalogatta száját. A szokói lekvárért folyt a gyerek nyála, mikor ette nem is volt boldog a bőnála. Tyúkházban a tyúkok vígan kapirgálnak, mert tudják, a tojásból jó tésztát csinálnak. A szokói lányok nem ismernek tréfát, meggyúrják a metiltet, meg a leves tésztát. Az idei gazdanap minden csúcsot döntött, a faluba a jónét sokfelől özönlök. Mindenkinek igencsak fényes volt a kedve, Becsek Nádas, Irek Szemcse nézik irigykedve. Nagy sok olyan beindult a pünkösdi vigalom. Kacsor Feri volt az ász a színpadon. Volt ki táncolt, volt aki meg nótázott, ki sokat hívott, a fal mellett rókázott. Polgármester futballozni indult, szép kalása ide-oda rándult. Rúgta a bőrt, ina szakadtáig, látszik is a járásán, attól olyan snájdik. Úgy vagyon az rendjén, ha az ifjúnak van párja, el is veszi feleségül, nem a kocsmát járja. Volt is, aki házasságra adta az ő fejét. Hogyha nem zavarja, elmondom a nevét. Szabó Kriszti, Mosi Reni és Vizerák Milán, a szokói kisbíró sok boldogságot kíván. Nyár derekán a gyerekek sokat lovagoltak, hálóról leszálltak, angolul tanultak. Bezárt már a szeméttelep, földet hordtak rája, megszabadult a hulladéktól a falu határa. Táncos lábú legények, szép asszonyok, lányok, este a tornateremben Pál vár kireátok. Zongorál a pektibi, húzaj a bandája, ropja egész hajnalig, ki táncolni tud rája.